Jó reggelt mindenkinek, megyünk Bécsbe, és megyek találkozni Lacival Kelenföldön. Travel Addict? Érdemes jobban körülnézni, milyenek itt az állapotok. Közben befutott a vonatunk, a RegioJettel utaztunk, annak is a low cost kocsijában. Odafele ez 6600 forintba került fejenként. 8 körül indult a vonat, és 10:30-ra már Bécsben is voltunk. Az állomás nagyon modern, és ami feltűnt, hogy igen tiszta is. Nem volt minden tele cigicsikkekkel. És itt vagyunk. Találkoztunk Danival és Eliskával, lepakoltuk a kollégiumban a cuccainkat, és elmentünk városnézni. A Votív Kirchénél kezdtünk, ami fogadalmi templomot jelent. A rossz kiejtésemet nézzétek el, sosem tanultam németet. 99 méteres magasságával ez Bécs második legmagasabb temploma. Kicsit hesszeltünk a Mária Terézia téren, majd elmentünk megnézni a Bécsi Közgazdaságtudományi Egyetemet, ahol egyébként Dani is tanul. Elképesztően menő épületeket láttunk a kampuszon. Ez pedig a könyvtár. Ha már úgyis erre jártunk, megnéztük a bécsi vidámparkot is, azaz a Prátert. Hosszú tanakodás után végül erre a hullámvasútra ültünk fel Lacival, mivel egyikünk se túl nagy vidámparkos, így ez is elég nagy élmény volt. Egy menet 6 euróba került fejenként, a parkban nem kell belépőt fizetni, viszont minden egyes attrakcióra külön jegyet kell váltani. Csak készpénzzel lehet fizetni, amit érdemes vinni magatokkal, mert a helyszínen lévő ATM-ek elég durva költségeket számítanak fel, ahogy azt tapasztalhattuk. 20 euró felvételénél 26 eurót vontak le. Ez az Ecstasy nevű játék, ami állítólag nagyon nagy élmény, de ezt inkább kihagytuk. Okay, let's go. Ecstasy. Ha Bécsben jártok, mindenképpen nézzétek meg ezt a vidámparkot, bár nekem arra kellett rájönnöm, hogy annyira nem az én világom. Ez pedig már a kilátás a kollégiumból. Másnap folytatódott a városnézés, amiközben belefutottunk egy modern művészeti kiállításba. Bécsben lovakkal járnak, autók azok nincsenek. Laci, mi helyzet? Hogy vagy ma? Megyünk a Bolond-Sönbrunni kastélyba, megzargatjuk a népeket, aztán meglátjuk. Ról csak egy Five Guys, azt hallottam? Éppen elfogadja a szervezetem azt. Végül csak egy perc reggeliztünk amúgy. Ja, akkor. Ez a Volksgarten, Bécs első nyilvános parkja. Nem létező íveket használ. Körbe autózza! Hát körbe autózza! Nem már. Hogy imádom ezeket az utcákat, nagyon kurva jó. Ebéd előtt még sétáltunk egyet a Stephansplatz-on, és megnéztük a Szent István székesegyházat is. Nagyon impozáns volt kívül-belül. És megyünk a Five Guys-ba, megnézzük a srácokkal, milyen az igazi smash burger. Aztán majd összehasonlítjuk a budapesti smash-ekkel. Nem vagyok egy nagy smash burger szakértő, szóval a Smash-int, meg a Simons. Donis próbáltam, Simons, igen. Szóval Finiz. Ettünk egy-két helyen. hát ettünk párat, igen, majd Meglátjuk. Thank you. Laci, milyenek az előérzeteid? Drága lesz a kaja, vagy finom? Mit fogsz enni? Azt mondd meg. Szerintem cheeseburgert, bacon is. They are gonna ask you what you want because like you can choose from the like mayo, lettuce, pickle, blah blah blah. Hi, I would like to order a cheeseburger, the regular drink. Okay, I want everything. 67 is okay. Yeah, Have a nice meeting. Have a nice. thank you very much. Mindent kértél bele? Aha, hogyne. Én jalapeno-t kihagytam. Míg várakozol, lehet súlysmajorot venni. Itt vannak az italok, innen lehet választani. Na miért ígyunk? Nézzük, hogy milyen fanták ennek. Ez barack, citrom, narancs. Traubi. Valami baja van a gépnek. Szajlés fanta. Megkóstoljuk azt? A hölgy csodálkozott, amikor mindent kértem a burgerbe, de lehet, hogy neki volt igaza. Nem volt könnyű átharapni. Érdekes volt az üdítőautomata koncepció.
de ami kijött belőle, attól nem dobtam hátast. A krumpli viszont kimondottan jó volt. A nagy sor ellenére aránylag hamar sorra kerültünk, és meg is kaptuk az ételt. Nagyon finom volt az ebéd, jól laktunk, viszont szerintem kicsit túl van hype-olva a hely. A Budapesten kipróbált burgerek is vannak ilyen jók. 18 euró körül fizettünk fejenként. Ebéd után a Schönbrunni kastélyban tettünk látogatást. De hogy messze ment? Itt épül már a húsvéti market. Megmásztuk a dombot, ami bár meredekebb volt, mint ahogy elsőnek tűnt, de nagyon megérte. Megcsodáltuk a Neptun szobrot, fentről a Gloriettől kiváló kilátás nyílt Bécsre. Körülnézünk, jó fúj a szél. Utolsó nap a Duna csatornánál sétáltunk, nagyon chill hely, szívesen sportolnék én is itt. Vasárnap lévén a legtöbb hely zárva volt, ezért egy billában vettünk ebédet. A belvárosban sok ilyen keskeny és rövid villamos lehet látni, amik meglepően csöndesen járnak. Mivel már késő délután volt, ezért sok program már nem fért bele. Utoljára még megnéztük a Belvedere kastélyt, ami amúgy is közel van a központi vasútállomáshoz. A jó idő és a hétvége ellenére nem voltak sokan. Összességében nagyon jól telt ez a hétvége, innen is köszönjük Daninak, hogy biztosította nekünk a szállást. Ha tetszett nektek ez a videó, azt mindenképpen jelezzétek a kommenteknél, legközelebb találkozunk, addig is, sziasztok!